I wish you luck, vagy pedig kérdezzünk még Is it egyet. really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, shall we say, awkward. Kínos, hogyha nem sikerül a I tried to nonverbális cast varázslás, úgy Depulso látszik. non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not happy. Do most students know how to cast non-verbally? Not at all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the 6th year. And even then, many struggle with it. I'm simply trying to get ahead of the game. Ja nem, persze, hát a nonverbális varázslást ugye nem az Umbridge-nál kezdték tanulni, a Harryék sem, hanem... Well, good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. 3-ból 1. Jó napot. That girl thinks she can get away with anything. Don't fall off this time, Nelly. It'll be the next butterbeer. Ki lesztek a helyi Sure you don't menőcsávok? want to try it? Brewed it myself. Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Még egy Weasley. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. Nagynéni tanít. Ajjajjajjajjaj, az sose jó, amikor egy családtagot tanít az iskolában. Nekem anyukám volt a tanárnőm. Must be nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well, and she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there, based on some reactions that may need a bit more work. A reggelét, hát azért. Volt erre példa a főiskolán. Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Na, a legizgalmasabb emberkép. Jó étvágyat. Hagytam. Ez most komoly. I don't want to get in trouble the first day. She gets bolder every year. Azt mondták, hogy lehetnek bugok, de arra mondjuk azért nem számítottam, hogy itt rögtön. Don't fall off this time, Nelly. Revelio. Protego. Ne szórakozzatok már, hogy beragadt a videó két szék közé. Szokták mondani, hogy két szék közül könnyű az asztal alá esni, de itt még csak be se estünk. Jaj, Istenem. Kedves Hogwarts Legacy fejlesztők, nem viccelődjetek, most megint végig kell nyomnom a szövegeléseket. Which way is the common room? Must be different. Starting Still not working. Ugh, I don't know what I'm doing wrong. It's not complicated. Oh, hello there. Splendidly theatrical. I'm not. Igen, itt Végről van szó, meg a nonverbális varázslásról. Don't worry. Oh. Bla bla bla. Well, good luck with it. Második menet. És akkor most még véletlenül megyünk oda. I would really like to try it. Sure you don't want to try it? Brewed it myself. Hello. Heard about your travels here.
Weasley tanárnőnek az unokaöccse. Well, it was nice meeting you, Gareth, and... Aki, mint kiderült, nem a balsőt. I'm sure you'd use them. Most nekem ki kéne találnom, hogy megyek oda föl. Nelly will do anything for a teacher. Szerettük itt velem rögtön a játék elején. Shame you weren't born with wings, Nelly. I'm sure you'd use them. That girl thinks she can get away with anything. Nelly, please get down. A professor could arrive any moment. Azt hiszem, először veled beszélünk, meg is vagyunk, szuper. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Hogyne 3 méter magasan járkálni? Well, hello. Don't Nelly, mind me. szia. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. Ó, mikor kapunk seprűt? I'm Nelly, by the way. Nelly Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Bizony. Yes, our carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. Nem nagyon How hatott meg minket thrilling! itt a sztoriban, And hogy also kicsit megölt egy sárkány terrifying. egy velünk utazót. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. Not having just escaped the jaws of a dragon, of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. Nem félsz a magasságtól, ezt látjuk. Találkoztál-e sárkánnyal? Erre kíváncsi vagyok, bár valószínűleg a válasz I'd imagine nem most lesz. students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. No. And I've Aren't you, never yeah? heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I'd think. I'm sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. New Gryffindor, Professor Weasley's waiting for you outside the common room. No, Weasley professzor. Tanárnő, nézzük. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Ordinary Wizarding Yes, your Level. ordinary wizarding level exams. They will determine what Rendes type of career you can bűvágyfokozat have when you vizsgák leave rögtön az here. első After évünknek a much végén. discussion with the headmaster and És the be is kell Department of hoznom Magical a Education többi at the Ministry, we've csoporttársamat, devised mindezt egy something 4 évet kell ledolgozni, extraordinary ezt to pikpak ensure meg your lesz szerintem. success. Ennyiszer olvasta Harry Potter könyveket, Here you are. nagy problémát nem okozhat valószínűleg. Ezeket kell rendezítenem, és találom. És feladat rögtön Weasley-ektől. Szeretettel. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Na nézzük. Hol tudom megírni This way. könyvet, majd. Amin látom, hogy mit The guide will give you tanultam eddig. opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Hopp, egy Hogwarts.
Peasy Jó has a napot, brand narancsárga new game. anyakkendőt, I narancsárgának kell certainly lennie. would have appreciated something like the field guide when I was a student. Forgalom. Using the guide will also train you to be alert. Úgyis van, inkább pirosas mondjuk, de Do keep up. elfogadjuk. Megyek, prókolom. Ezt a festményt láttuk The egy guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. Csak kis infók a képről. Field guide challenges are the only way to acquire experience point. Or XP. Igen. Overall progress. Hát még nagyon az elején vagyunk, úgy néz ki. Oké, gyűjtögettem mindenféle, ezt nem, azt meg azt. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. Revelio. Inside and outside of the castle. Itt még nem tudunk bemenni, az a felvételezésen. Level 1. No time to waste. You've classes to attend. Hiszem, hogy hamarosan elérjük ezeket a szinteket. Egy kis heal. Revelio. Majd de lassúak vagyunk, az előbb annyira tetszett mondani, hogy siessünk. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Szóval hopporral is utazhatunk a Roxforton belül. Ez új, de nagyon jó, akkor így lett megoldva a gyors utazás. És ott a Quidditch pálya is milyen szomorú, hogy nem lehet játszani. Szóval két fő részre van osztva. A Roxfort bal oldalon, a térkép bal oldalán látható, ahol a diákok és a professzorok élnek, a közösségi terek és a nagy terem. Igen. És ezt a szárnyat kell kiválasztanom. Open Flue Flames, Hopport. Oké. Jobb oldalon pedig a tanulmányi dolgok vannak, asztronómia, torony, könyvtár, meg a gyógynövény házak. Menjünk a könyvtárba, ha jól látom. Professor Weasley has unlocked the Central Hall Blue Flames, tehát a nagy terembe már mehetek. És megyünk is. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Szóval itt az elosztója gyakorlatilag. Always something happening here. Roxfortban. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Lumos. Jó. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Hibájtan és sötét varázslatok kivédése óra lesz ma.
Hát nem vagyunk kíváncsiak Thank you, semmire. Professor Nagyjából Weasley. tudjuk, hogy A mire lot to számíthatunk, absorb aztán on your milyen first varázslatot day, tanulunk, az majd and you have kiderül. much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Na tovább. Igen, az elején ezek a kis tutoriálok majd ide játéknál azért picit hosszadalmasak, de nem akarom kihagyni meg skippelni a szövegeket, mert kíváncsi vagyok a teljes as I'll be történetre. using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Pacsit volyak. No, Professor Fig, nézzük, te mit mondasz It's good to see you, Professor. Most találkoztunk, de azért I was köszönjük egyszer, hoping mert our paths would cross rendkívül today illedelmesek vagyunk. before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Füled, mint a sasé, jól hallottad. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na, mi a következő feladat? Hát a 2 órára kell elmennem szerintem. Main questek a kis sárgák. Érthető, néhány feladatot csak akkor tudok megcsinálni, ha már elsajátítottam bizonyos varázslatokat, stb. Kezdjünk a sötét varázslatok kivédésével. Megnézzük. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
ilyen kis segítség is, amit gyakorlatilag, ha jól látom, elvisz minket az SVK órára. Ezekkel még mindig nem nagyon tudok interaktálni, de igen. Bár most sok értelme még első ránézésre nincsen. Egy házi manó a viszontlátásra. Csámpás? Ezeket már lehet vinni magammal, majd a kis állatraktárban, nem most még csak megbeteltük egy kicsit a cicát, megyünk tovább és... You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Egyelőre megyünk gyalog, és körbenézünk a Roxfortban. Mozgó lépcsőket szeretnék látni. Én még is jöttünk, sziasztok! Nézzük, mit tanulunk a sötét varázslatok kivédésén. Ó, hát ismerős a helyszín. De hoztam a Lockhart tündérmanókat. Mutatta meg Morgan professzor. Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Szóval nem csak egy sima Wingardium Leviosa lesz. Is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Hanem ez, ha minden igaz, akkor csatákban sokkal hasznosabb, mint egy sima Wingardium Leviosa, hát meglátjuk. 2, 3, Levioso. Levioso. Habár ugyanúgy egy tollal gyakoroljuk, mint annak idején. A Wingardium Leviosa. Levioso, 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 nem is néztem a tanárnőnek a nevét. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Levioso. Good. Now, the basic cast. Levioso. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Hopp, egy mardekáros rögtön. Now, I want a fair duel using only Levioso, menni fog bele apai anyai. and Protego. You may begin. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first. Protego. Let's just say I'm a quick learner. If only all of my students were as adept. I do enjoy a lively duel. Pokoló nem fáj még, kicsi. Mert hogy használod elég rendesen.
Hello, hello. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Ő lesz a spancink a Mardekárból? Még az is lehet. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Köszönöm szépen. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Leviosa! Na, nem tudok bohóckodni a többiekkel, pedig kaptak volna. Na, beszéljünk Mr. Spanunkkal. Nice work. I enjoyed that. Persze, hogy élveztem, mert én voltam a jobb. Gyakorlatilag egy fél kokit sem kaptam. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Hello, Sebastian. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Valljuk be őszintén. Na, most egy picit csúsztattunk, mert az elején volt némi kis combat a Gringottsban. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Titkos részlegére lettünk egy picit ráállítva. Nem tudom ki itt most, ugye még biztos, hogy nem Fritz a karbantartó, de biztos lesz egy hasonló emberke, aki majd el akar kapni minket. Till next time. Szinten vagyunk? Talán lehet. Off on another adventure, are we? Nem is ide akartam, hanem... Nézzük a következő órát, ami ha minden igaz, akkor bűbájtan lesz. Nem trekkelek semmit, ez nem igaz. Na most. És azt talán a Fig professzor tartja majd nekünk. Kíváncsi vagyok, hogy mivel rukkol elő, eddig nagyon tetszik a játék, az a kis bug menet közben nem tudta elvenni a kedvemet. Időről időre rákukkantunk a környezetre, hát ha némi ingyen pénzt találunk, ahogy tettük ezt a Gringottsban is. Kellene bemennünk. Hát, csak mondani kell. Nem is tudom, volt-e már róla szó, hogy szoktam lottózni, és hétvégén lottós sorsolás van.
csak ennyibe telik. Hogy meglegyen, amit szeretnék, akkor mondogatom ezt is sokszor. Ó, ott is volt lenn valami, de azért már nem mászunk vissza. Jó helyen vagyunk? Jó napot. Elkezdjük az órát. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Professor Ronan lesz a tanárunk. Jó napot kívánok! Már is kezdhetjük, természetesen. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm. Én mégis akcentust vélek felfedezni a hangjában. That we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Na, ezeket fogjuk tanulni. Baziteo. Anyone? Color changing varázs, igen, nincs meg. Baziteo és sem Baziteo angolul van. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. And Giorgio, and Gorgio, vagy valami. Even remember how to perform a basic summoning charm? Honnan tudnám, hát 5 éves vagyok, és nem jártam 4 éven keresztül suliba. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Na, varázsolgassunk. Accio. Invito magyarul. That is not bad. Elsőre. You are a swift Mi vagyunk a learner. korai férfi verziójú Hermione Granger-et, úgy látom. Potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a megyünk spot ki a of fresh birtokra air. gyakorolgatni. Ezt már kedvelem. A középiskolában, nem általános iskolában nem kimondottan szerettem az énekórákat, de mikor legalább kimentünk egy kicsit a tanteremből az udvarra, és ott dalaláztunk, az talán kevésbé volt kellemetlen élmény, mint I've always found bent. that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, A játék szerintem zseniális, eddig nekem nagyon tetszik, igen. to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Szóval a második óránk volt előbb egy esőékkel. Én is ilyeneket akarok. Nem ám kis sima invítókat, bár aztán most azzal fogjuk kezdeni, aztán majd reméljük. A játék vége fele elég bedesz dolgokat is lehet csinálni. Na nézzük, Accio. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Sima liba. Now, think of this like splendid. That's Ennyi? it. Vagy még mehet tovább? Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no Elsőre a sport in sötét playing varázslatok without some kivédése friendly volt, de hát ez competition. már a sztorinak egy ilyen kicsit ilyen későbbi verziója volt, itt még előbb be kellett magunkat hozni a Roxfortba, jártunk a Gringottsban, megtámadott minket előtte egy sárkány, szóval történtek dolgok. Most tudom, meg tudom elmutatni. Gyakorlatilag egy sötét varázslatokba oldott Wingardium Leviosa-t. Na. There we go.
tanultunk. Ó, hát ez közelebb kellett volna húzni. Ha így elég bénácskának tűnök. Ó, hogy túl se szabad húzni, jó, jó. Aztán ez nem az én köröm lesz. Még egy kicsit. Jó, hát mégiscsak 5 éves vagyok, és a részvétel a fontos, nem a győzelem. Let us make this a bit more interesting, shall we? Hogyne? Tegyünk föl nagy pénzeket arra, hogy nem én fogok nyerni. Jó, jó. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. Essen le. That is how it's done. Oké. Állj meg 50-esnél. Nem fog ki rajtunk senki. 10 pont a Gryffindornek. Jó, még azt hittem, hogy betolja a második a első. Eddig jó. Többiek, köszönöm a tapsot. Ó, ott a Quidditch pálya. A harmadikat legalább nekem is odáig kellene. Ez sok, nem sok? Azért egy fájdalom 10 pontot elfogadok. Bár azt hiszem nem lett beleépítve így a pontozó rendszer ebbe a játékba, a házak közötti pontverseny. Talán magukat a nagy homokóra féleségeket majd láthatjuk, azt nem is kerestem eddig. De nem tudjuk, ha minden igaz. Győzelemre vinni a saját házunkat. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. Nem is tudom, hogy volt-e olyan. Lehetette volna olyan szenárió, hogy én nyerjem meg, bár valószínűleg lehet. I remember how I felt when I first arrived. Nem baj, az SVK-n én voltam a párban nyertes, ez Scarpótól. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Uganda ott volt a Quidditch világkupán valahol, nem is tudom, hogy kitejtett ki. Valamelyik északi országot, Írország, Wales vagy Anglia, ha jól emlékszem, amikor Harryék is ott voltak a döntőn. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans. Revelio, if you're so inclined. Ha tudjuk embereken is használni ezek jót. In vito, Mr. If you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late.
Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Nagyon szépen köszönjük az órát. Mehetünk tovább, úgy gondolom. 760 XP a zsebbe. Megnézzük, hogy merre tovább. Main Quest. Hát akkor elindulunk kifele, aztán meglátjuk, hogy mibe futunk bele. You're the new student, aren't Hello, you? you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Na nézzük, mi az új feladatunk. Weasley After Class. Transfiguration Code. Here, look at it. Minden esetre. Ha ezt kijelöljük, akkor elvileg meg is kapjuk a questet, amiben is jelölt nekünk a térkép, ez több mint tökéletes. A kis segítő bármink pedig szépen guide-ol minket Mrs. Weasleyhez. Miss Weasley? Mrs. Weasley? Hát akkor alapján valószínűleg Mrs. Kérdés csak az, hogy van-e Mr. Valami kellett, hogy legyen, hiszen a Ronék is a világra jöttek. Oh, hello! Itt mi mit tudunk csinálni? Egyelőre még semmit úgy tűnik. Akkor ez a kastély, hogy filmekben olyan kis egyszerűnek tűnt, mindig tudták, hogy hova kell menni, még ha rendetlenkedtek is a lépcsők. Így ezért járkálni benne, valószínűleg majd megtanulja az ember, itt már voltunk egyszer kint. After class korepetálás, gondolom. Nagyjából ez lehet a magyar fordítás. Pedig a kis házimanó, aki elvileg segíteni fog nekünk majd. A sztoriban néhány dolgot azért olvasgattam a játékban. Le kéne menni a konyhára, és milyen jó lenne a házimanó. Remélem le lehet majd. Azt mondták, elég jól bejárható a Roxfort, úgyhogy kíváncsi leszek. Remekül mentek az első óráim, nagyon szépen köszönöm. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Csak kérdezget azokról a kis rúnákról, amikkel találkozgattunk idefelé, a Roxfortba való vezető úton. He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. Így van, ezeket tanultuk meg az idefelé vezető úton. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Meg az invító, ami már benn van a repertoárban.
Professor nem Ronan állunk did mention ellen something a about több that. munkának, a In több fact, feladatnak. Professor Ronan will Mindenre meet you outside rábólintunk. momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned Megyünk earlier, Roxfortba, we've megyünk arranged to Roxfortba, replace the remélem. supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, Miért a mostani? but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ja, mert hogy ez csak valami kölcsönpálca. Igen, nem kaptunk pálcát egyébként az elején, már mint volt nálunk egy, de nem választott ki minket a pálca. Potion shop, nyilván ott kell, tudok majd potionöket venni. Is an Ollivanders here? Arra kíváncsi, hogy van boltja. There is. Van Most boltja? people Na, are hát ez nem familiar derült with ki the a Harry shop in Potterekből, bár Diagon lehet, hogy Alley. akkor már nem volt. We're Ugye? fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Ezt is elvileg a I'm eager to get to Wizarding Hogsmeade. Worldről Very well. I'd like you to make your first importálja visit to majd the village with nekünk a a rendszer, classmate. mármint a Help you get your bearings. varázspálcát. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Egy másodperc, csak be kell csuknom az ajtót a stúdiónál. Ki volt a... Legyen I'd Nat. like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one Még of our nem tendálunk most a talented Mardekár felé. students. And Aztán majd she meglátjuk, knows hogy the hogy area. alakul. She'll keep you Sebastian well volt ugye a clear of any of Mardekáros Victor srác, Rookwood's undesirables en route. akivel párbajoztunk az A SVK-n, rather és unsavory local. Best to avoid az ő him feneke and his jobban fáj, mint az associates, enyém. including his right hand of sorts, A kis Theophilus rövid párbajunk Harlow, után. if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. A vajsör a 3 seprűben? Hát igen, ezzel mondjuk azért el lehet csábítani nagyjából bárhova. Na nézzük. Secret Dueling Club. Na, oda is majd ellátogatunk, de egyelőre haladunk tovább a sztoriban. Oké, szóval kell csinálnom valamit, és akkor utána mehetek tanulni, ha minden igaz, új varázslatokon. Ez egy jó dealnek tűnik. Ah, there you are. Jó napot kívánok! You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly Reparo. useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. Hello, hello! It seems as if that might come in handy. Mindenkinek újonnan More érkezett. frequently than Eddig one would imagine. As zseniális Professor a Weasley mentioned, játék, I am nekem not nagyon the tetszik. only Volt one egy who bug will be teaching egyébként, you pont még az spells elején felé, amikor outside of beértem class a in an effort to catch you up with Gryffindor your klub peers. A helyiségében. number of your professors have agreed to do so as Szerintem well. most csak arról But beszélünk, first, ugye, hogy a each Gryffindorról shall mit ask that you lehet tudni, úgyhogy complete talán a nem baj, few ha nem figyelek. preliminary Beragadtam tasks 2 to hone szék közé, your és újra kellett magic. indítani I a have játékot a arranged legutóbbi some for mentéstől, de today. ettől See eltekintve them én through and tökéletesen then meg report vagyok back vele. to Elég me. olvasgattam We will kritikákat, have you mióta casting Reparo kijött in a no játék, time. alapvetően jókat írnak róla, én ezt nagyjából meg tudom erősíteni eddig legalábbis, a sztori az tetszett, voltak benne nagyon jó elemek az elején. Why must I first complete tasks Most to még learn azért nyilván egy Reparo? kicsit a No lesson or tutorial lecture részébe can vagyunk benne compare to félig first-hand meddig, experience. bár volt már And egy these kisebb-nagyobb tasks should csata, provide you with just that. Such experience is de halad szépen invaluable lassan when a sztori. mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor.
Kis repülő. This is the right area. I wonder where the flying page is. Itt van, csak... Meg is vagyunk. Ez például már a... Hello, köszike. Ez például már a... A flying page must be around here somewhere. Itt kell lennie a kövinek. Ott vagyunk. Ez például már a bűbájton órán tanultuk meg, hogy milyen úton, módon lehet az indítót használni, alkalmazni. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Kikaptam a kis sejelen az Akio versenyben az előbb. Ismétlés a tudás anyja, apja, nagyapja, nagyanyja, kisfia, nagybátyja, mostoha testvére és egyéb dolgok. Mit csinálunk? Reaper vagy csinálunk, ugye? Igen. Menjünk gyorsabban. Régen az első Harry Potter játéknál emlékszem, még számítógépen volt, és egérrel kellett lekövetni kb. Ilyen hasonló különböző vonalakat. És a végén azért már viszonylag nehéz varázslatok voltak, és a agyérgörcsöt kaptam, még gyerekként volt, kisgyerekként, valószínűleg nem volt annyira egyszerű, de belegondolni is rossz. Mennyit kellett szívni egy-egy órán. Igen, hogy lehet használni a Reaper-ot? Nem egyszerű. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate, lashed out. Na ide, hogy tudok vajon bemenni, majd ezek is el lehet szórakozni. Nem trekkelek semmit, ez hazugság. És akkor mehetünk Roxfortba. Ez egy jó hír. Most fogjuk megkapni a pálcánkat, ha minden igaz, a sajátunkat, ami most nálunk van, az csak egy ilyen kölcsönpálca, amivel el tudjuk kezdeni a tanulmányainkat. De Ollivander úr tártkarokkal vár minket a Roxforti üzletében, ha lehet hinni. Professzor Weasley tanárnő szavainak, már pedig hello, ufók fráter? Jó napot, hát igen, testalkatból nagyjából úgy gondolom, hogy róla lehet szó. Még nem is találkoztunk a Nickkel. Hello, looking for me? Így van, mehetünk Roxfortba. I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Köszönjük szépen, alig várom, hogy minden szegletét bejárhassam majd Roxfortnak is, de elsőkor örvend talán iránya. Pálcasok. Pénzünk van, hiszen a Gringottsban egy-két kószaládát fölnyitogattunk. Nem is tudom, hogy miket kaphattam belőle, ilyen 40 valahány figyfirétjeket, amiket nem gondolom, hogy galleonok lesznek, inkább sarlókra tippelek, ugyanis már csak abból indulunk ki, hogy a Weasley-eknek külserlege idején, amikor a Quidditch világkupán voltak, az összes, kettőjüknek összes sporolt pénze, az kicsivel több, mint 47, vagy 44, mert még 3-at kaptak ott a Bumfoltól. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective. Bocsánat, csak nagyon jól néz ki. És az egész terület bejárható, az
csak habatortám. Szóval minek utána a Weasley-kreknek az összes spórolt pénze kicsivel több mint 45 galleon volt, és ugye ekkor ők már majdnem 17 évesek voltak. Bár nem volt gazdag ugye a Weasley család, de valahol ugye ez egy nagy tételnek tűnik, nem beszélve arról, hogy nyilván ott az 1000 galleonos főnyeremény a Trimágustusán is mindig úgy lett emlegetve, mint egy viszonylag jó főnyeremény, amit úgy sokan nagyon szerettek volna megnyerni. Rona maga 10 eurós omniszkópját se tudta megengedni például magának a Quidditch világokat, tehát sok pénzről van szó, nem hiszem, hogy 45 galleonokat találtunk mi a különböző ládákban. És nem figyeltem, de hát nyilván gyűjtögettük be a növényeket, amiket majd föl lehet használni a különböző bájitalok elkészítéséhez. Így bájitalok készítésére is lesz lehetőség, nem csak lehetőség, minden bizonnyal szükség is. Hello hippogriff. Azért Harryék idején nem repültek ennyire nyíltan talán kint, főleg a kis baleset után. Lesz egyébként mount majd, amire föl tudunk csüccsenni. Itt az elővásárlás, az előrendelés miatt megkaptam ebben a verzióban a hippogriffet, akkor valószínűleg itt is tudunk majd Hogwartról utazni, ami nagyon hasznos, az ugye a gyors utazást biztosítja itt a Roxforti birtokon belül, meg ezek szerint a külső területeken is. Szóval hippogriffel is lehet majd utazni, kaptunk egy hippogriffet, illetve amint eljutunk odáig, hogy állatok vagy ilyen olyan lényeknek a hátára föl tudunk csüccsenni, elvileg megkapjuk rögtön a tesztrált is, nem is rögtön, de lesz egy pont, amikor ebben egyetértünk én is. Én is el tudnék tölteni viszonylag sok időt azzal, hogy kíváncsi, hogy mondjuk mekkora táskánk van, vagy ilyen inventorink, amiben most itt nagyon gyűjtögetem a dolgokat, hogy fölösleges, vagy... Igen, azért látjuk a tesztrálókat például, ugye alapvetően nem láthatók, aki esetleg a játék elején, vagy sztori elején nem volt itt. Szia Liliana! Ezzel utaztunk be Roxfortba, a professzor Figgel együtt, illetve volt még egy George nevű utitásunk, amikor is megtámadott minket egy sárkány. Ekkor még nem láttuk a tesztrálókat, de a sárkány gyakorlatilag leharapta a fiákernek az egyik oldalát, és ezzel végső búcsút intünk George-nak. Itt lesz a tó. Jó, ide szépen néz ki ez is. És hát abban a pillanatban, ahogy megtapasztaltuk, szemtől szemben a halált, hirtelen láthatók lettek, itt nem tudok felmenni, láthatóak lettek a tesztrálok is. Ezzel még most nem nagyon tudok akkor mit kezdeni. Ezek a különböző ilyen, jellemzően ilyen fekete színű, vagy feketésen csillogó, villogó tárgyak kapcsolódnak az Ancient Magichez, amit ugye mind kiderült itt az elején. Mi tudunk érzékelni, tudunk majd valószínűleg a későbbiekben befolyásolni is. Hello, Mr. Moon. Have you met Hello, Mr. Moon. Nagyon szép egyébként, igen, a grafikája a játéknak. Itt lehet, hogy már egy-két vajsör lecsúszott, ha jól hallom a három seggében. What did Mr. Moon? Jemmy, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Revelio. Mehetünk? Oh, Mr. Moon, a demiguise. I think he had too much fun in the village. I will igen, ez gyanús volt, hogy kicsit túlment a buli. Na, ezekről van itt szó. Nem Griffárolt akartam, csak kicsit. De tudom puffogtatni, mondjuk, hogy ennek van-e értelme. Moonstone.